Vagy inkább nagyon szép délután kívánok mindenkinek. Többszörös örömsokk alatt állunk ma délután, már csak azért is, mert elsőként lesz egy gyönyörű kiállításunk, Nyári Piroska Hazafelé című kiállítása, majd meglátjátok, gyönyörű munkákat hozott nekünk. Másodrészben pedig azért, mert lesz egy nagyon szép ünnepi testületi képviselőülés, ahol nagyon sok kedves barátunk kap majd szép elismerést. Harmadrészben pedig azért, mert nem tudom, 11 nehány évvel ezelőtt találkoztam utoljára kedves osztályfőnökömmel, Marika nénivel, és most tudatosult bennem, hogy Piroskának is ő volt az osztályfőnöke, 10 évvel előttünk végzett a Szoldon gimnáziumban, úgyhogy én még szárnyalok a boldogságtól, de így megilletődötten szeretném most felkonferálni ezt a gyönyörű szép eseményt, Nyári Piroska kiállításának megnyitó ünnepségét. Elsőként szeretném köszönteni körülben Hódor Lajosné polgármesterasszonyt, az alkotót, Nyári Piroskát, kedves mesterét, Fazakas Koszta Tibor, festőművészt, kedves kollégákat, Szekeres Istvánt, aki majd megnyitja ezt a kiállítást tulajdonképpen hivatalosan is. Az előbb említett kedves vendégeinket, Aszódról és környékéről, osztályfőnököket, tanárokat, osztálytársakat, és minden kedves vendégünket, aki ezen a szép eseményen megjelent. Ahogy azt már tőlünk megszokhatták, mindig egy kedves műsorral nyitjuk a kiállítást, ezúttal is így következik. A gyönyörű Hajdú Jászmin énekel nekünk népdalokat, fogadják őt nagy szeretettel. Ő volt Hajdú Jászmin, néptáncoktatóik kedves lánya, visszajön még a megnyitó végén. Most szeretném megkérni Julikát polgármesterasszonyt, köszöntse önöket. Szép délután kívánok önöknek, és nehéz megszólalni ilyen gyönyörű népdal után. Olyan csodálatos hangja van Jászminnak, hogy el lehetne hallgatni reggeltől estig. De most Piroskáról szól ez a mai délután, és örülök, hogy egy ilyen szép, hosszú ünnepségsorozat közepette, vagy elején, vagy már inkább a közepén nyitjuk meg ezt a szép kiállítást. Piroska aktív tagja a nyugdíjas klubunknak, gyönyörűen fest, és nagyon-nagyon sok és csodálatos festménnyel örvendeztetett meg bennünket. Úgyhogy én mindenkit nagy szeretettel invitálok a kiállítás megnézésére, és nagy öröm számunkra, hogy negyedévente Fazakas Koszta Tibor
megörvendeztet bennünket itt a galériában kiállításokkal, kedves tanulóinak, barátainak a kiállítása, és soha nem üresek ezek a falak. Én nagyon szépen köszönöm Tibornak, hogy ezt itt létrehozza, és hát végül is ebből a célból építettük ezt a galériát, hogy mindig legyen itt esemény. Köszönjük szépen, érezzék jól magukat a kiállítás megnyitó után. Szívesen látok mindenkit, aki szeretne megérkezni a ünnepi képviselőtestület ülésre, ahol Dány község kitüntetéseit fogjuk átadni önkormányzati rendeletünknek megfelelően augusztus 20-a előestéjén, vagy 20-án kitüntetjük azokat az embereket, akik Dány települését dolgoztak, és érdemesnek tartottak képviselőtestület arra, hogy kitüntetésben részesítsük őket. Érezzék nagyon jól magukat, nézzék meg a kiállítást, és köszönjük neked, Piroska, és köszönjük, Tibor, és szép estét kívánok. Köszönöm szépen! Julika köszöntő gondolatai után szeretném megkérni Szekeres István kollégánkat, hivatalosan is nyissa meg a kiállítást. Szeretettel üdvözlök mindenkit. Megtiszteltetés számomra, hogy több egyszer kér fel Fazakas Koszta Tibor barátom tanítványi kiállításának a megnyitójára. Kezdetben, akkor kezdésként Piroskának egy kis asztpoétikáját pár mondatban lekértem, rá jellemző szerénységgel tényleg pár mondatban írta le. Így ír. A festést 2020-ban kezdtem, ami nagy öröm és nagy kihívás számomra. Nagyon nehéz kiválasztani, megrajzolni és megfesteni egy képet. A végeredmény nagy örömöt és belső békét jelent. Sokat tanulok a mesteremtől, Fazakas Koszta Tibortól. Nagyon tanulságosak vele és Dóczi Magdival folytatott beszélgetések is. Örülök, hogy elkezdtem, és van lehetőségem festeni. Ennyi. Most előre is elnézésüket kérem, de hogy éppen haladunk az időben, és egyre több ilyen nyitok meg, egy picit hosszabbodnak is egy kicsit. Ezt Tibornak is köszönhetem, ahogy bevezet a festészet rejtelmeibe, vagy az értésének a rejtelmeibe. Immár hagyomány tehát, hogy Tibor tanítványai évente többször is megörvendeztetnek minket. Szinte szokatlan nekünk, akik itt dolgozunk, hogy amikor az előző kiállítás képei lekerülnek a falakról, és pár napig üres a galériák, hát ez nekünk nagyon-nagyon rossz érzés, és ezzel ellentétben nagyon nagy öröm, amikor ismét megtelnek gyönyörűségekkel a falak. Kedves barátaim, a művészetet nem lehet sürgetni. Az ihletet, hát ahogy közhelyesen mondják, a múzsa csókját nem a határidő kényszeríti ki, bár vannak művészeti ágak, amikor igen. Tehát a gondolatok szívből jönnek elsősorban, majd tudatos alkotás veszi kezdetét, így a kreativitás, a lélek és test szimbiózisának folyamata is egyben. Hát ahogy már említettem korábbiakban, az újra teremtett világ egy magasabb rendű leképezése. Ez egyben azt is jelenti, ha az alkotás hiányolja ezt a szimbiózist, akkor hamissá válik. Ez Tibor tanítványainál különösen érzékeny szempont, hisz gyakran ismert alkotók után formálják újra a képeket a tanítványok. Ez különösen fontos, hogy a nagymesterek képeit saját gondolatokkal, invenciókkal töltsék meg, és egyáltalán nem baj, ha nem szolgai másolatokat alkotnak, sőt, így mind az eredeti alkotók, mind a saját invenciók vezetik az ecsetjeiket. Kiváló iskola ez, láthattuk korábbi kiállításokon, nemrég éppen Dóczi Magdi képeinél csodálhattuk meg, milyen egyéni megközelítésekkel alkotta meg képeit, amelyekre legkevésbé sem lehetett elmondani, hogy szimpla reprodukciók. És emellett természetesen saját kútfőből teremtett alkotások is láthatók itt rendre. Most Jári Piroska képeinél ébrednek bennünk hasonló érzések. Alapvetésként elmondhatjuk, hogy Tibor tanítványainak kiállításai egyben garanciát jelentenek arra, hogy ebben a galériában olyan szakmai minimumokkal készült alkotások szerepeljenek,
amelyek bárhol fölkelthetik a szemlélő érdeklődését, bárhol megérinthetik a közönséget. Az alkotás boldogság. Tudjuk, a világ rohan, sokszor úgy érezzük a vesztébe, ömlenek ránk a napi kétségek, látjuk a szenvedést, lassan elveszítjük jövőbe vetett hitünket. És ebben a kataklizma felé haladó világban egy alkotó ecsetet ragad, megtölti a képeit örömmel, vagy némi szomorúsággal, de sohasem élettagadással, hanem inkább boldogsággal. Ez mutatja, hogy az ő belsőjében béke van és szeretet. Egy kiállítás megnyitóban olvastam, idézem, hogy az élet olyan, mint a tenger felszíne. Viharos, nyugtalan, de ha mélyére merülünk, ott végtelen csönd és béke honol. A kétség az ember meddő küzdelme a külső világban, a törekvés, a szeretet, az önátadás, a kereső ember gyümölcsöző hite saját magában. Akinek a lelkében ott az Isten, az csak is fákja tud lenni. Idézet vége. Ki milyen eszközökkel, de megtalálja az utat embertársai lelkéhez. A lélekhez vezető utat fény övezi. Jelen esetben a fény által érzékelt és közvetített színek és formák. Az alkotó is azzal a szándékkal fest, hogy ez a fény eljusson mindazokhoz, akik a képei előtt kis időre megállnak. Ezekről a falakból most ismét fény árad, nyári piroska fényei. Vele pedig az ő lelke, hite, kisugárzása. Így jutunk el oda, hogy a fény maga a boldogság. Piroska tehát, amit említettem, 2020-ban kezdte az ecset forgatását, döbbenetes számomra, hogy e rövid idő alatt eljutott oda, hogyha itt most többeknek a képei lennének, volt már rá példa, akkor is felismernénk, hogy melyik az övé. És ez nagyon nagy dolog. Van valami jellegzetes az ecset kezelésében. Lendületes, néhol csak jelzésértékű vonások, jellegzetes színvilág, néhol éles kontúrok, vagy ellenkezőleg foltszerű utalások. De bármilyen is a technika, értjük a végeredményt. Piroska nem bonyolítja túl a képeit, nincsenek mesterkélt formák, finomkodó kontúrok, csak az összbenyomás van, a kész kép. Ezeket az alkotásokat szemlélve úgy érezzük, hogy Piroska mindig olyat fest, ami mélyen belülről jön, ami által nézőit inspirálhatja, úgy, ahogyan ő maga is megihletett. Technikája akril, ami egy vízbázisú fedőfesték, általában faros lemezre, vászonra vagy pár kép papírra készült. És most szeretnék pár szót mondani képenként. Kezdjük ott az elején, Aranyló domboldal című képpel. Ez egy igazi Péter Pál aratás idején készült nagy teret bemutató alkotás. Tipikus példája Piroska kedvenc stílusának, a kontrasztok kifejező használatának. A kontrasztokkal sokkal jobban bele tud kapaszkodni a belső színekbe, és ezt szereti kihangsúlyozni. Egy pár csendélet. A csendélet, ugye tudjuk, különböző tárgyak csoportját alkotja, ez az előző képhez képest intim műfaj, ugyanis szűk terek jellemzik, és ellentétben a tájképfestészettel, ami ugye a kitárulkodás műfaja. Hagyományosabb virágok, gyümölcsök, ételek, szövetek, hangszerek, esetleg csontok és koponyák is jellemzők a vanitas festményekre, csendéletekre. A csendélet festményeknél nagyon fontos a képen levő elrendezés és a kompozíció. A képeken remekül lehet gyakorolni a formák, fények, árnyékok, tónusok megjelenítését, a színkeverést és a különböző technikákat, és ezzel együtt ad élményt a nézőknek is. A második kép csendélet almákkal. Itt igazán megfigyelhetjük a kontúrok erőteljes alkalmazását. A sötét körvonalak jellemzően kiemelik a tárgyakat, elválasztják a környezettől, miközben a színek tudatos megválasztásával mégis egy komplett világot alkotnak. Ugyanis Piroska, ezt Tibortól tudom,
remekül használja a komplementer színeket. Utalok itt a kék és a narancssárga, tehát ott a második képről beszélünk. Tehát a kék és narancssárga használatára. Nekem egyébként egy republiknóta jutott eszembe, a kék és narancssárga, ami egyik imádom, nagyon szép dal. Tehát ezek a komplementer színek egymást erősítik, kiemelik, és így jóval erősebb hatást érnek el, mint külön vagy más színekkel együtt. A kék terítő, a narancssárga drapéria önmagukban ugyan látságot mutatnak, ám ezzel a mesterfogással különös egymással hatást érnek el. Vagy ott van a másik komplementer, a piros-zöld párosítás, ez is megjelenik a képen. Harmadik kép a menedék, ami egy templomot ábrázol. Hát nekem ez egy döbbenetes kép, ugyanis a kék színek uralják, amit tetszenek látni. A fényárnyék hatásokat a kék árnyalataival oldotta meg, a templom fala, tetőzete, mint a központi téma, mind kék színbe öltöznek. Ezzel szemben szinte szürreálisan, szinte tolakodóan jelennek meg a fák, bokrok, és így még inkább rávezetik a szemet a fő témára. Ismét csendéletek következnek, csendélet szőlővel, az a föntebbi kép. Szintén egy nagyon szép fényárnyék megoldás. Egy picit beleérezzük az alkotó lelkiségét, a világos tónusú, mégis árnyékosnak tűnő háttérből a fénybe eső narancsokat, szőlőt, a kissé borús hangulatból a fény által kijelölt utat. Szinte világítanak a központi tárgyak. Alatta van az almás csendélet. Ugye gondolhatnánk, piroskától szokatlan, élénk színek jellemzik. Azonban, ha a képeket végignéztük majd, és látni fogjuk, hogy ez a prekoncepció egyáltalán nem igaz. Mestere mondja, Piroska kezdetektől sokat küzdött azzal, hogy bevallása szerint nem igazán tud almát festeni. Hát jelentem tud. De a színekkel is remekül bánik, ahogy Tibor jellemzi, ő egy született kolorista. Azaz, mit jelent ez? Hogy a színeket ösztönösen jól alkalmazza. Amit mások a főiskolákon évekig tanulnak, Piroskánál ez csuklóból megy, és ez részemről ez egy virtuóz életigenlés. Hatodik kép az erdőszéle 2, ami tipikus példája annak, hogy a festészet miről másról sem szólna, mint a színekről. Ez egy Pál László után megfestett kép, ahol látjuk, hogy az akkori barbizoni iskola természetbe kivonuló és ott megalkotott képei miként formálták át az addig ismert tájképfestészetet. Ugyanis szakítottak az addigi hagyománnyal, mert ugye az akkori előző festők kimentek a természetbe, egy vázlatot készítettek, majd emlékezetből a műterembe készre készítették a képet, kidolgozták. A kép horizontális ábrázolásba vetíti elénk a tájat, tehát egymás után horizontálisan látjuk a fő témákat, tehát nem vezeti el a szemet például egy távolba mutató fasor vagy út, majd erre is látunk példát. Egy ligetes erdő szélét látunk, és közeli képen a háttérben külön-külön horizontálisan jelennek meg a témák. A Morgó-hegy a következő kép, a 7-es, ez egy ilyen, hát részemről ilyen nagybányaiakat megidéző alkotás. Az előtérben árnyékból lefelé vezető út irányítja a szemünket a völgybe, ahol egy kis faluska sejlik föl. A színekkel megidézett évszak megjelenik a hegy oldalán. A kompozíció szinte hívogat a völgybe, de ebből a szemszögből elénk tárja az egész hegyoldalt, és a távolabbi tájakat is. Számomra nagyon-nagyon kedves színvilág jellemzi a képet. Az erdőszéle 1-es, a következő, szinte a teljes természeti élet megjelenik a képen, és a színek ismét csak nyári piroskára utalnak. Jelen vannak a növények, a víz, a rét, bokrok, csupa élet és igazi kolorista a kompozíció. Lejjebb van a Nyárfák című, szintén Pál László után megalkotott kép. Most már az előzőekhez képest 3 dimenzióban látjuk a tájat, pontosabban az előtér horizontális síkjából vezeti el szemünket a fák közé vezető út a távolba, amíg még egy alak is felsejlik, ahogy halad az erdőben.
Mély kifejező színek jellemzik ezt a képet is, mint az előzőeket, és a foltszerű színfelrakásokat erős kontúrok ábrázolják, határolják. Tehát nagyon erős hatású ez a kép is, kis mérete ellenére nagyon tágas térben érezzük magunkat. Lépjünk át az Olvasó nő a kertben című képre, itt a balról a második. Ez Tibor elmondása szerint, de tényleg szerintem is a 20-as, 30-as évek magyar festézetét idézi. Első látásra hideg színeket vonultat föl, ám a zöld árnyalatok mégiscsak egy különleges melegséget adnak. A fekete-szürke részek tovább erősítik ezt a hatást, és kontúrt is kölcsönöznek. És a kép, nagyon érdekes, fölcseréli a teret. A háttér melegebb zöld, míg a főalak a hidegebb. És az a klasszikus tájkép festészetben például fordítva van. Egyfajta absztrakciót is kelt, mondhatnánk disszonanciának is, ettől izgalmas a kép. Hát egy nagyon érdekes kísérlet, ott a szélén a Délutáni pihenő című kép. Ez a magyarországi kubista festészet nyomdokain készült. A teret egyáltalán nem térben ábrázolja, tehát festészeti értelemben nem 3 dimenzióban, hanem csak 2-ben. Sőt, inkább azt mondanám, hogy csak színekben ábrázolja. Bár a képet uralja a szürke árnyalat, 4 fő színből állít össze egy komplett alkotást. És ezzel a képpel is azt üzeni, hogy a festészet, kérem szépen, nem feltétlenül a térnek az ábrázolása. Igenis, csak csupán színekből is meg lehet alkotni térérzékelést. Térjünk át erre a falra, és a Ablakban című kép következik, ahol a benti és a kinti térnek a kontrasztját látjuk. A belső intim térből való kitekintés szinte filozófiai tartalommal bír. Az ablak sokfélét jelenthet zártságot, de itt például jelenthet nyitottságot is. Tehát nem csak kitekintést enged, de a kinti térnek a beengedését is megengedi számunkra. A Hazafelé című kedvencem következik. Hát először is a komplementer színek, amiről már szó volt az előbb, tehát ennek a színeknek a megválasztására hadd hívjam fel a figyelmet esetben a fény által érzékelt és közvetített színek és formák. Az alkotó is azzal a szándékkal fest, hogy ez a fény eljusson mindazokhoz, akik a képei előtt kis időre megállnak. Ezekről a falakból most ismét fény árad, nyári piroska fényei. Vele pedig az ő lelke, hite, kisugárzása. Így jutunk el oda, hogy a fény maga a boldogság. Piroska tehát, amit említettem, 2020-ban kezdte az ecset forgatását, döbbenetes számomra, hogy e rövid idő alatt eljutott oda, hogyha itt most többeknek a képei lennének, volt már rá példa, akkor is felismernénk, hogy melyik az övé. És ez nagyon nagy dolog. Van valami jellegzetes az ecset kezelésében. Lendületes, néhol csak jelzésértékű vonások, jellegzetes színvilág, néhol éles kontúrok, vagy ellenkezőleg foltszerű utalások. De bármilyen is a technika, értjük a végeredményt. Piroska nem bonyolítja túl a képeit, nincsenek mesterkélt formák, finomkodó kontúrok, csak az összbenyomás van, a kész kép. Ezeket az alkotásokat szemlélve úgy érezzük, hogy Piroska mindig olyat fest, ami mélyen belülről jön, ami által nézőit inspirálhatja, úgy, ahogyan ő maga is megihletett. Technikája akril, ami egy vízbázisú fedőfesték, általában faros lemezre, vászonra vagy párkép papírra készült. És most szeretnék pár szót mondani képenként. Kezdjük ott az elején, Aranyló domboldal című képpel. Ez egy igazi Péter Pál aratás idején készült nagy teret bemutató alkotás. Tipikus példája Piroska kedvenc stílusának, a kontrasztok kifejező használatának. A
kontrasztokkal sokkal jobban bele tud kapaszkodni a belső színekbe, és ezt szereti kihangsúlyozni. Egy pár csendélet. A csendélet, ugye tudjuk, különböző tárgyak csoportját alkotja, ez az előző képhez képest intim műfaj, ugyanis szűk terek jellemzik, és ellentétben a tájképfestészettel, ami ugye a kitárulkodás műfaja. Hagyományosan virágok, gyümölcsök, ételek, szövetek, hangszerek, esetleg csontok és koponyák is jellemzők a vanitas festményekre, csendéletekre. A csendélet festményeknél nagyon fontos a képen levő elrendezés és a kompozíció. A képeken remekül lehet gyakorolni a formák, fények, árnyékok, tónusok megjelenítését, a színkeverést és a különböző technikákat, és ezzel együtt ad élményt a nézőknek is. A második kép csendélet almákkal. Itt igazán megfigyelhetjük a kontúrok erőteljes alkalmazását. A sötét körvonalak jellemzően kiemelik a tárgyakat, elválasztják a környezettől, miközben a színek tudatos megválasztásával mégis egy komplett világot alkotnak. Ugyanis Piroska, ezt Tibortól tudom, remekül használja a komplementer színeket. Utalok itt a kék és a narancssárga, tehát ott a második képről beszélünk. Tehát a kék és narancssárga használatára. Nekem egyébként egy republiknóta jutott eszembe, a kék és narancssárga, amit egyik imádom, nagyon szép dal. Tehát ezek a komplementer színek egymást erősítik, kiemelik, és így jóval erősebb hatást érnek el, mint külön vagy más színekkel együtt. A kék terítő, a narancssárga drapéria önmagukban ugyan látságot mutatnak, ám ezzel a mesterfogással különös egymással hatást érnek el. Vagy ott van a másik komplementer, a piros-zöld párosítás, ez is megjelenik a képen. Harmadik kép a meneték, ami egy templomot ábrázol. Hát nekem ez egy döbbenetes kép, ugyanis a kék színek uralják, amit tetszenek látni. A fényárnyék hatásokat a kék árnyalataival oldotta meg, a templom fala, tetőzete, mint a központi téma, mind kék színbe öltöznek. Ezzel szemben szinte szürreálisan, szinte tolakodóan jelennek meg a fák, bokrok, és így még inkább rávezetik a szemet a fő témára. Ismét csendéletek következnek, csendélet szőlővel, az a föntebbi kép. Szintén egy nagyon szép fényárnyék megoldás. Egy picit beleérezzük az alkotó lelkiségét, a világos tónusú, mégis árnyékosnak tűnő háttérből a fénybe eső narancsokat, szőlőt, a kissé borús hangulatból a fény által kijelölt utat. Szinte világítanak a központi tárgyak. Alatta van az almás csendélet. Ugye gondolhatnánk, Piroskától szokatlan, élénk színek jellemzik. Azonban, ha a képeket végignéztük majd, és látni fogjuk, hogy ez a prekoncepció egyáltalán nem igaz. Mestere mondja, Piroska kezdetektől sokat küzdött azzal, hogy bevallása szerint nem igazán tud almát festeni. Hát jelentem tud. De a színekkel is remekül bánik, ahogy Tibor jellemzi, ő egy született kolorista. Azaz, mit jelent ez? Hogy a színeket ösztönösen jól alkalmazza. Amit mások a főiskolákon évekig tanulnak, Piroskánál ez csuklóból megy, és ez részemről ez egy virtuóz életigenlés. Hatodik kép az erdőszéle 2, ami tipikus példája annak, hogy a festészet miről másról sem szólna, mint a színekről. Ez egy Pál László után megfestett kép, ahol látjuk, hogy az akkori barbizoni iskola természetbe kivonuló és ott megalkotott képei miként formálták át az addig ismert tájképfestészetet. Ugyanis szakítottak az addigi hagyománnyal, mert ugye az akkori előző festők kimentek a természetbe, egy vázlatot készítettek, majd emlékezetből a műterembe készre készítették a képet, kidolgozták. A kép horizontális ábrázolásba vetíti elénk a tájat, tehát egymás után horizontálisan látjuk a fő témákat, tehát nem vezeti el a szemet például egy távolba mutató fasor vagy út, majd erre is látunk példát. Egy ligetes erdő szélét látunk,
és közeli képe és a háttérben külön-külön horizontálisan jelennek meg a témák. A Morgó-hegy a következő kép, a 7-es. Ez egy ilyen, hát részemben ilyen nagybányaiakat megidéző alkotás. Az előtérben árnyékból lefelé vezető út irányítja a szemünket a völgybe, ahol egy kis faluska sejlik föl. A színekkel megidézett évszak megjelenik a hegy oldalán. A kompozíció szinte hívogat a völgybe, de ebből a szemszögből elénk tárja az egész hegyoldalt, és a távolabbi tájakat is. Számomra nagyon-nagyon kedves színvilág jellemzi a képet. Az erdőszéle 1-es, a következő, szinte a teljes természeti élet megjelenik a képen, és a színek ismét csak nyári piroskára utalnak. Jelen vannak a növények, a víz, a rét, bokrok, csupa élet és igazi kolorista a kompozíció. Lejjebb van a Nyárfák című, szintén Pál László után megalkotott kép. Most már az előzőekhez képest 3 dimenzióban látjuk a tájat, pontosabban az előtér horizontális síkjából vezeti el szemünket a fák közé vezető út a távolba, amíg még egy alak is felsejlik, ahogy halad az erdőben. Mély kifejező színek jellemzik ezt a képet is, mint az előzőeket, és a foltszerű színfelrakásokat erős kontúrok ábrázolják, határolják. Tehát nagyon erős hatású ez a kép is, kis mérete ellenére nagyon tágas térben érezzük magunkat. Lépjünk át az Olvasó nő a kertben című képre, itt balról a második. Ez Tibor elmondása szerint, de tényleg szerintem is a 20-as, 30-as évek magyar festészetét idézi. Első látásra hideg színeket vonultat föl, ám a zöld árnyalatok mégiscsak egy különleges melegséget adnak. A fekete-szürke részek tovább erősítik ezt a hatást, és kontúrt is kölcsönöznek. És a kép, nagyon érdekes, fölcseréli a teret. A háttér melegebb zöld, míg a főalak a hidegebb. És az a klasszikus tájkép festészetben például fordítva van. Egyfajta absztrakciót is kelt, mondhatnánk diszonanciának is, ettől izgalmas egy kép. Hát egy nagyon érdekes kísérlet, ott a szélén a Délutáni pihenő című kép. Ez a magyarországi kubista festészet nyomdokain készült. A teret egyáltalán nem térben ábrázolja, tehát festészeti értelemben nem 3 dimenzióban, hanem csak 2-ben. Sőt, inkább azt mondanám, hogy csak színekben ábrázolja. Bár a képet uralja a szürke árnyalat, 4 fő színből állít össze egy komplett alkotást. És ezzel a képpel is azt üzeni, hogy a festészet, kérem szépen, nem feltétlenül a térnek az ábrázolása. Igenis, csak csupán színekből is meg lehet alkotni térérzékelést. Térjünk át erre a falra, és a Ablakban című kép következik, ahol a benti és a kinti térnek a kontrasztját látjuk. A belső intim térből való kitekintés szinte filozófiai tartalommal bír. Az ablak sokfélét jelenthet zártságot, de itt például jelenthet nyitottságot is. Tehát nem csak kitekintést enged, de a kinti térnek a beengedését is megengedi számunkra. A Hazafelé című kedvencem következik. Hát először is a komplementer színek, amiről már szó volt az előbb, tehát ennek a színeknek a megválasztására hadd hívjam fel a figyelmet, aztán a képnek a lendületére. Harmadszor pedig az immár szinte piroskára jellemző fekete-szürke részekre, mint például az alakoknak az árnyéka, ami a valóságban egyáltalán nem ilyen. De azzal, hogy ő feketére festette, olyan erőteljes hatást ért el a fényárnyék ábrázolásban, hogy szinte érezzük a nyugatról kelet irányba hazafelé haladó paraszt emberek igyekezetét, szinte érezzük, hogy otthon még dolguk van, pedig egy nagyon nehéz nap után vannak. Mind színeiben, mind formájában egy nagyon erős, dinamikus kép. Egy újabb
csendélet, itt ez a kicsiket fönt, a fehér virággal. Ez egy otthoni műhelyben készült kép, tehát nem a Tibornak a műtermében, hanem otthon készítette Piroska. A színek úgy tűnnek, hogy kissé szétfolynak, mégis kontúrokat adnak a tárgyaknak. Ezt a képet is színharmónia és kompozíciós tudatosság jellemzi, véleményem szerint egy igazi Piroska festmény. Alatta van egy gyümölcstál, szintén egy csendélet, amit szintén otthoni műhelyében készített Piroska. Talán kissé elüt az eddigiektől, de ha jobban megfigyeljük a kontúrok, a színválasztás, a formák bizony Piroska jellegzetes vonásai. A több kedvencem közül a csendélet között ez az egyik kedvencem. Természetesen a kissé színezett szürkéket már szinte megszokhattuk, világítanak ki az erőteljes színek a főtárgyból, a háttérből. Nagyon-nagyon erősen megkomponált kép. A következő a halászok. Ez egy olyan munka, amiben korábban egy ismert festő által megfestett munka, de Piroska megint csak hozzátett valami egyéniséget. Selymes színek jellemzik. A tócsák érzékeltetes felvázolása, a halászok lendületes mozdulatai, és folytathatnánk az elemzést a már említett ösztönös kolorista érzékkel bíró alkotó méltatásáig. Hát megyünk tovább, egy Vincent van Gogh után megfestett képre, itt a második, a Költők kertje címet kapta. Eredetileg a művész egy városi parkot ábrázolt naplementekor. A sárga ég meleg színekkel, fákkal és fűvel színezi a békét és nyugalmat. Az este mélyebbé teszi az árnyékokat, a színek fokozatosan sötétségbe halványulnak. Piroska Van Gogh után tökéletesen közvetítette a megnyugvás esti légkörét. És végül ismét egy csendélet edényekkel, drapériákkal, ami megint csak nagyon jó példa arra, hogy Piroska született kolorista. A színeket ösztönösen jól rakja össze, a kontúrok is világítanak a képről, és ezt a fekete-fehér hordozó felületről különösen jól érzékeljük, és a gyümölcsök bizonyítják ezt a hatást. Hát kedves barátaim, számomra nyári Piroska képei üzennek, mint ahogy a bevezetőben említettem. Az ő eszközei a színek, a fények és árnyékok, a kontúrok és selymes elmosódások. A képeit szemlélve meggyőződésem, hogy Piroska csodálatos utat járt be, a szeretet útját, és még sok csoda vár rá és reánk szemlélőkre az ő alkotásai révén. Hadd fejezzem be egy sláger, közismert sláger mondatával, mintha azt üzenné Piroska, kezdjetek szeretni. Köszönöm szépen! Dolgozott ilyen sokat ezen az összefoglalón. Köszönjük szépen a nagyon mély és tartalmas ismertetőt, és ennek tükrében nézzük majd meg a megnyitó után a képeket. Most pedig szeretnék szót adni a mesternek, Fazekas Koszta Tibornak. Jó napot kívánok! Először is szeretnék Pistinek megköszönni. Tudtam, hogy kire bízom ezt a munkát, úgyhogy teljes mértékben komoly elemzést adott. Amit én szeretnék felolvasni, úgy tűnik majd, mintha összebeszéltünk volna, de nem. Ígérem, rövid lesz néhány gondolat a művészet megközelítéséről. Hazafelé. Azért nem látok, hogy sajtom a szívem, bocsánat. Minden műalkotást bizonyos titokzatosság vesz körül, és az ember ennek megfejtésére törekszik. Hogyan lehetséges, hogy az ember az élőlények közül egyedül a természet formáihoz olyanokat tesz hozzá, amelyek csak neki köszönhetik létüket?
Hogyan lehetséges, hogy egyes művekben már létrejöttükor megvan az az erő, amit más művek csak hosszú idő múlva vagy sohasem érnek el? Kérdéseinket a végtelenségig sorolhatnánk. Az ember végül is érteni akarja a művészetet. A megértés folyamatának elemi aktusa nem egyéb, mint az ismeretlen visszavezetése az ismertre. Ezzel szemben a művészet nyelve sohasem redukálódik az egyszerű közlésre. Nem éri be annyival, hogy egy közlést továbbad, át is alakítja a másik ember tudatát azzal, hogy érzelmeket ébreszt benne. Következésképpen maradandó hatást kíván nyújtani a befogadó, a műélvező számára. A mű, amely se nem természeti tárgy, se nem tiszta eszme, kiváltja együttérzésünket. Ez nem csupán felületes érzelmi megindulás, hanem az emberi és művészi tapasztalat mélységeiből fakad. Az alkotásban a megcsinálás éppen olyan lényeges, mint a kitalálás. Ennek révén közelíthetjük meg a művet, nem a témát, amely tartalmát alkotja, hanem a belőle kisugárzó emberi jelenlétet. A kisugárzó emberi jelenlét felfedése, kiállítás rendezése legfontosabb ösztönzője. És erre István tett utalást erre a fényességre. Én azt kívánom önöknek, amikor ezeket a képeket megnézik, hogy ezt a kisugárzást keressék, benne van minden Piroskán, minden művében. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és utólag szeretném megköszönni polgármester asszonynak, hogy mindig támogat bennünket. Nagyon szép bevezetést ad ahhoz, hogy szépen teljen a délutánunk. Köszönöm Ildikónak, hogy támogat, és Istvánnak külön megköszönöm, mert egyre komolyabb megnyitó beszédeket ad. Piroskának illetve volna ideálni, elnézést az én hibám, mert mondtam, hogy ide kell neki állni, de akkor szeretném így utólag elnézésedet kérni, viszont szeretnének elsőben köszönteni és gratulálni a kiállításodhoz. Köszönöm szépen! Tibor mellett szeretne még egy nagyon kedves ismerősöd vagy barátnőd is gratulálni, festőtársad, így is mondhatnám, akivel szinte együtt kezdtetek festeni, és együtt tanultok, ő pedig Dokcinoddig. Fogadják nagy szeretettel. Malvinak nemrég zártuk a kiállítását, egyébként az is csodaszép volt, aki itt volt velünk, emlékszik rá. Köszöntök mindenkit. Drága Piroska, amikor az én kiállításom volt, ő egy gyönyörű, rövid beszédet mondott. Én nem tudom, hogy tudok-e ilyen szépet mondani, mint amit ő mondott. Bennem volt minden szeretete és minden piroskasága. Ez miatt én nekem itt kell állnom, és most valamit vissza kell ebből adnom, tehát ez volt a célom, hogy ezt megtegyem. Elhangzott már a kolorista kifejezés, nem is egyszer, úgyhogy ez részben már le lett lőve, de ezen a picike cetlire ide van írva, hogy Piroska kolorista, mert erről szerettem volna beszélni először. Amikor mi képet készítünk a Tibornál, az kétféle módon történik. Az egyik az, hogy nála festünk, és akkor az ő szakmai utasításai, ajánlásai szerint elkészül kép. A másik része pedig az, amikor mi hazamegyünk, és akkor megpróbálunk magunknak festeni, és akkor elvisszük a mesterhez, és ő pedig elmondja erről a véleményét. Amikor a Piroska első képét vitte el a Tiborhoz, és a Tibor így nézi a képet, nagyon értő szemmel, és azt mondja, hogy Piroska, kétféle festő van, az egyik rajzolni tud, a másik a színekhez ír. Piroska, te egy kolorista vagy. És ez minden képénél elhangzik, hogy a Piroska kolorista. Azt nem mondom, hogy rám mit szokott mondani, mert csak égetném magamat, de a Piroska kolorista van. A másik pedig, amit még ide leírtam a kis ceplimre, az a kétség. Hogy az ember van egy úton, csinál valamit, hogy azt vajon jól csinálja, jó fele megy el,
mindig benne van az emberben a kétség. Most olvastam egy Michelangelo verset, amiben Michelangelo arról ír, hogy a Sixtusi kápolnát festi, és az utolsó sora az, hogy rossz festő vagyok. Ezt írta le az egyik legnagyobb, hogy rossz festő. És tudom, hogy bennem is, és a Piroskában is számtalanszor felmerül az a kérdés, hogy vajon jól csináljuk-e, de hogyha szétnézünk a falakon, akkor azt mondjuk, hogy úton van, én is azon vagyok, és hogy ezek a képek nem csak arról szólnak, hogy ezek ki lettek ide akasztva, mint végtelen, hanem arról is szól, hogy vagyunk egy úton, amin jó menni, jó rajta lenni. És ehhez kívánok Piroskának még sok-sok ilyen szép képet és kiállítást. Köszönöm. Köszönjük szépen, kedves Magdi! Egyetlen momentum maradt csupán hátra, hogy megkérjem Jászmint gyönyörű énekével zárja be a kiállítás megnyitó. Köszönjük szépen mindenkinek, aki most itt jelen van velünk. Szeretettel várunk mindenkit a kiállítás után kezdődő ünnepi képviselőtestületi ülésre 6 órától. Addig is kérem, tekintsék meg a képeket, gyönyörködjenek, beszélgessenek egymással, az alkotóval. Köszönjük szépen!